Igen? Most jön a barna. De a néni hatékonyabban csinálja, mint te. Meg a jobb kezed, a bal kezedbe, bocsánat. Balba, balba. A bal. Úgy, Igen, úgy. és dugd át itt a szálak között. Úgy. Itt lesz. Úgy. Nagyon ügyes vagy, Meli. Úgy. Húzd meg, hogy szépen álljon itt a széle. Húzd meg, hogy simuljon ki. Húzd meg a szállat. Így. Igen. Most így még egy piros. Egy kis fehér is van a végén, igen, tessék, itt van. Baba. Ezt úgy hívják, hogy baba. Nem arról, a másik oldalról. Innen, innen. Úgy, nyomja. Szépen meg kell húzni, hogy álljon szépen a széle. Igen? Most húzzuk a bordát. Húzzuk a bordát. Váltjuk a pedált. És még egyszer rá. Ez az. Így. Előbb még. Mit szeretnél? Hanyas vagy? Na, menjünk.